Na, sziasztok srácok, én Nandi vagyok, és újra itt vagyok a kertben, és ma még kevesebbet fogok dolgozni, mert dolgom lesz, sajnos. Amúgy meg egész nap kint lennék, és most, hát mint tegnap itt van anyukám, és ő segít néha, de nem a munkában, ő itt van. Ne legyek magányos. És hát hoztam ugye mikrofont is, volt annyi eszem. Na de szerintem kezdjük el. Nos, elkészültem. Igazából ez rövid volt, de most ürítsük ki a szemetet.